94 FM. Számtelen Rádió. Ez itt a Számtelen Rádió. Ez itt a Happy Heads, ahol elhelyezkedhetsz, figyelhetsz, netán nevethetsz, de ha nem tetszik, tekerhetsz. Ha mégis velünk maradsz, baromira szerethetsz. Hát ez a Happy Heads. Ez itt a Best of Ezek vagyunk mi. Az Ezek vagyunk mi című műsor legemlékezetesebb pillanatai. Az Ezek vagyunk mi buli és a Helios Club bemutatja 2003. október 3-án pénteken este lefekvés előtt gyere te is az Ezek vagyunk mi buliba. A zenét szervírozza DJ Big Junior és Krista Hotka. Na és a házigazda Szilágyi Levente. Partyarcok, figyelem! 2005. november 4-én a Klub 99-ben DJ Levicius pörgeti a lemezeket. DJ Lovicious is offering you the best music in the city. Várom azon fülpárok tulajdonosait, akik befogadják, sőt mi több, élvezik a minőségi klubzenét. Cémpáinkat csikolják majd a legfrissebb funk house, progresszív és elektros slágerek. A Funk House legyen veletek! Vigyázat, ez nem egy tingli-tangli buli. A rendezvény média támogatója a Rádió 1. Valahogy tudtam, hogy ebben a klubban ugyanaz a kép fogad fenn a pultban. Ott van a csávó, a sláger daráló, a rezidens DJ, a parti csináló, de mellett a balra egy szőkés barna bomba baby, de tekintet bamba. Baromira unja magát, ez látszik, ha itt nem az óráját nézi, csak ásít. Hey DJ, mondd miért van itt, hogy az erkölcsödre vigyázzon, és ha már itt van, miért nem partizik, hogy egy kicsikét jobb fejnek látszon. Ez nem egy barátnő megőrző, ez munkahely, szóval képzeld el, az milyen lenne, ha egy hentes, egy mentős vagy benzinkutas csője a pasia mellett lihegne.